Sziasztok! Ebben az epizódban a töltött káposzta receptemet szeretném megmutatni nektek. Hát szerintem töltött káposztát mindenki, vagy jó sokan készítettetek már. Az én receptem viszont egy picit eltérőbb az átlagos töltött káposzta receptektől. Már csak azért is, mert hogy cserép edényben készül. Úgyhogy ideje, hogy föllavassam ezt az edényemet is. Na, mitől lesz más az én töltött káposztám? Már is mondom. Először is ugye nézzük a hozzávalókat. Kell hozzá apró káposzta, ami 1200 grammot tesz ki. Jó, én most erre az edényre számolom. Kell hozzá 1 kg fejes leveles káposzta, az sem baj, hogy a lapos. Én egyébként a Hajdú hatházi káposztára esküszöm. Abból még nem készítettem rossz töltött káposztát. Jó, nézzük. Kell hozzá még 2,5 deci paradicsomlé, 12 deka, azaz 120 g átmosott kerekszemű rizs, 2 evőkanál őrölt édesnemes paprika, piros paprika, 2 teáskanál törött bors, és 1 púpos evőkanál csombor. Helyet kap még 1 gereszt fokhagyma, de csak 1 gereszt, illetve 2 fej, körülbelül olyan 150 g, 15 deka vöröshagyma, amit apróra vágtam és lepirítottam. Különbség az én receptemben, hogy a fokhagymát nem pirítom együtt a vöröshagymával, ezt csak főzöm, majd bele. Illetve 2 nagy csomag kapor. A darált húsról is essék szó, hiszen azért ez is meghatározó, nagyon fontos, hogy dagadó vagy lapocka legyen ledarálva. A mennyisége 1 kg. Na, akkor jön a töltelék elkészítése. Vesszük a darált húst, és végül is hozzáadunk mindent. Kivéve a paradicsomlevet. Elkeverjük, és ebből egy jó ízű tölteléket készítünk. Ide teszem, és akkor jól átdolgozom. Amit még nem említettem, de kell bele, az 1 evőkanál só, tehát a fűszerpaprika, csombor, a törött bors, a fokhagyma, a pirított vöröshagyma, a vágott kapor, illetve a mosott rizs. Jöhet az összedolgozás. Miután jól összekevertük a tölteléket, íme, akkor jöhet a töltés. Egyébként, hogyha a töltelék áll legalább 1 órát, vagy esetleg fél napot, vagy netán 1 napot, mert van idő és tud állni, még lazább, még finomabb lesz a töltelék, illetve ezáltal a töltött káposztánk. Jó, mehet félre, és akkor nézzük, hogy hogyan is töltjük be. Nagyon egyszerű. Én azt szeretem, hogyha maga a levél, a káposzta levél, az apróra kicsire van vágva, és ilyen kis töltelékek készülnek. És inkább sok kicsit tegyünk, mint 2-3 nagyot. Valahogy nekem a kisebb töltelékek jobban bejönnek. És ehhez a nagy leveleket, hát ugye apróbra kell vágni. Kicsit macerás, sőt nem is kicsit, nagyon, sokkal hosszabb ideig tart a töltés, de valahogy jobban összeérnek az ízek. Tehát a nagy leveleket általában 3-ba, így, a kisebbeket pedig 2-be vágom. Egy a lényeg, hogy ugye ezt a középső részét mindig kiszoktam vágni. Aztán vagy apróra összevágom, és úgy teszem vissza, vagy éppen eleszegetem. Na, készítés közben. Mert ugye ez is egy jó dolog. Jó. Na, hát ezzel most eleszek. Hát körülbelül egy olyan jó 50 töltelék fog kijönni ebből a mennyiségből, de hogyha még kisebbre veszem, akkor kijön általában a 100 is. De ahogy van türelmem, annyira lesz kicsi a töltelék, illetve a káposzta. Fontos dolog még, ugye, hogy ha nem hatházi káposztát, Hajdú hatházi káposztát használunk, akkor mindig kóstoljuk meg, mert mindegyik káposzta más. Mind a sósságát, mind a savanyúságát illetően. Tehát, hogyha túl savanyú, az se jó, ugye, ha túl sós, az se jó. Úgyhogy mindig ellenőrizzük. Hogyha ezt tapasztaljuk, akkor inkább többször hideg vízzel öblítsük, vagy mossuk át. A töltésnél nagyon egyszerű, ugye a módszer, 1 kis töltelék, 1 kis levél, és már is tekerhetjük fel őket. Így. Így a végét be szoktam nyomni 1-szer és 2-szer. Ez a nagyobb leveleknél. Kisebb leveleknél általában csak az egyik végét nyomom be. Hát ez ugye függ a levelek méretétől. Jó? Úgyhogy ezzel most így el leszek egy darabig. Hát aztán majd mutatom, hogy mennyi jött ki belőle.
Íme elkészült, és összesen 50 darab töltelék, mini töltelék lett ebből a mennyiségből. Úgyhogy nincs más dolgom, mint hogy rétegezzem ebben a kis agyag edényben. A lényeg az, hogy belül mázas, így nem kell zsírt, sem olajat alulra tenni, csak egy kis káposztát, jó 2 maréknyi mennyiséget, így kicsit elegyengetjük, és már mehet is rá a töltött káposzta. Körülbelül, hát nem is körülbelül, hanem pontosan 3 rétegben kell ezt elhelyezni az edényen belül, nem kell túl szorosan rakni, és ugye jól lehet látni, hogy a töltelék is nagyon lazán van töltve a káposztába, pontosan azért, hogy legyen a rizsnek helye megdagadni. Jó, szóval 3 rétegben rétegezzük a káposztát. Minden réteg fölé rakjunk egy kis káposztát. Tehát ez a játék addig megy, amíg el nem fogy az összes töltelék és az apró káposzta. Miután megvan és megtelt az agyagedény, jöhet hozzá a víz, illetve a paradicsomlé. Először a paradicsomlevet rakjuk rá, így. És amikor ez már rákerült, akkor jöhet a víz. Annyi víz, hogy pont ide az edény oldaláig érjen fel. Kicsit meg is mozgathatjuk. Így. Tehát nem kell színültig önteni, csak addig, hogy, ahogy szoktak fogalmazni, éppen ellepje. Na, hát ez az éppen ellepje szint. Jöhet rá a fedő, és akkor mehet a sütőbe. Ugye ezt az edényt kimondottan hideg sütőbe kell tenni, be kell állítani 180 fokra, alsó-felső sütésre, de lehet mondjuk alsó-felső vagy légkeveréses kombináció is. Az a lényeg, hogy 180 fok, az alsó rács szintre helyezzük el a sütőben, jó, és így ezen a 180 fokon jó 1 órát menjen. Aztán vegyük vissza a hőmérsékletet 150 fokra, és még azon menjen hát körülbelül egy olyan 30-40-45 percet sütőtől függően. Tehát a teljes készítési idő körülbelül 1 óra 30, 1 óra 45 perc között van. Na, ha eltelt az idő, mutatom a végeredményt. Különleges íze pedig attól lesz az ételnek, illetve a bármilyen ételnek, amit ebben készítünk el, hogy ezt a kemence hatást még otthoni sütőben is elő tudjuk hívni az edény segítségével. Tehát olyan, mint hogyha kemencében készült volna az étel. A külső hőmérsékletet fölveszi az edény, és szépen lassan átadja az ételnek. A káposztánál például kimondottan előny, hogy ilyen szép lassan és egyenletesen melegszik át a káposzta és a hús, így a puhulás is viszonylag hosszú idő alatt megy végbe, és ez okozza az igazán különleges ízvilágát. Na, szóval akkor megy a sütőbe, 180 fok és 1 óra 30, 1 óra 45 perc. Akkor nézzük! Gyönyörű lett!